Sziasztok, ez itt a következő megálló. Itt vagyunk a világ egyik legszebb és legdrágább országába, Svájcba. Most van reggel 8:30, és már itt vagyunk a határnál. Kicsit később indultunk, mint ahogy terveztük, de nem olyan rossz a forgalom, úgyhogy eddig még szerencsénk van. Végre most nem a szokott útvonalon megyünk, már idézőjelbe szokott, eddig ugye mindig Szlovénia és Horvátország volt az úti cél, úgyhogy az M7-es már nagyon ismerjük, úgyhogy az M1-es most egy kicsit felüdülés utána. Úgyhogy induljunk is tovább. Na is van egy dolog, ami nélkül egyetlen egy roadtrip se indulhat. Ez a legjobb lejátszási lista a roadtripekhez. Az Apple Musicon a Country Buli. Úgyhogy most már teljes az út, mehetünk. Mielőtt belevágnánk a svájci kalandokba, még teszünk egy gyors megállót, Münchent fogjuk megnézni. Éppen egy városszéli parkolóban vagyunk, ugyanis Münchenben van egy ilyen alacsony kibocsátású zöldövezeti zóna, ahova előre kell egy matricát venni a kocsira. Na, mi ezt nem tettük meg, úgyhogy itt fogunk kint parkolni, és innen metróval megyünk be. Szóval megvettük a jegyeket, de nem tudtuk, hogy igazából milyen zónába kell menni. Rajta van, hogy a 3-as zónába vettük meg, de ez csak egy tipp volt kb. Illetve ezt pontosan érintjük, de hogy jó lesz vagy nem, az mondjuk. Megérkeztünk Münchenbe, ez itt az első megállónk a svájci útunk során, itt fogunk éjszakázni egy órára Münchentől. Ez egy ilyen szükségmegálló igazából, mert nem akartam 12 órát végigvezetni, úgyhogy így szétosztottuk az utat, és mivel sose jártam Németországba, ezért külön érdekelt, hogy milyen lehet München. Eddig tök pozitívak egyébként a benyomásaim, itt van mellettem ez a gyönyörű szép városháza, gyönyörű virágokkal igazából, megkóstoltuk a helyi perecet, az is egész jó volt, viszünk még egy sört szuvenírnek, és akkor szerintem kipipálhatjuk már a Münchent. Na igen, mert a sztori így a sörökkel kapcsolatban az, hogy Balázs minden utazásunkról visz haza egy sört, amit így a baráti társasággal megisznak, úgyhogy most innen Németországból és Svájcból is viszünk majd. Nagyon elkényeztetett barátaink vannak szerintem. Remélem most nézitek és halljátok. Ez itt mögöttem a főtér, a Marienplatz és a Városháza. Az arról híres, hogy van ott fent egy óratorony, amiben délbe is, azt hiszem délután 1-kor, vagy 11-kor egy ilyen harangjátékos előadás van. Innen majd tovább megyünk egy piacra és egy parkba még, úgyhogy ezeket fogjuk megnézni.
Nézd, itt a neszekött után Rufuszka van. Átsétáltunk a főtérről ide a Victualian Marktra. Ez egy piac, ahol mindenfélét lehet kapni, nem csak étel van, hanem virágárusok, szuveníresek, és tök jó cuccokat árulnak. Vettünk egy perecet, úgyhogy ezt megkóstoljuk majd. Ez nem volt az eszembe, hogy vegyünk innen is mágnes, de aztán fogunk választani vele. Nekem azt tetszik, ez olyan németes, nem? Szépen mutatta a hűtőnkön, nem? Tényleg nagyon kemény. Sós barack. 1 eurót megérte amúgy. Már többet nem. Kinda strange how I can take a beat from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. Szóval nagyjából bezárjuk ezzel a kis sétával itt a müncheni városnézésünket. Nekem nagyon pozitívak így az első tapasztalatok Németországról. Az épületek itt a belvárosban szépek, egész normális így a turista mennyiség is. Most a főtéren sokan voltak, de így egy kicsit arrébb sétálunk, itt már azért el lehet férni. Alapvetően amúgy tisztaság van és rend, úgyhogy nekem tetszik. Amúgy alapvetően nekem is, csak kicsit úgy gondolom, hogy ilyen semmilyen város, szóval, hogy ilyen nagyon extra látványosság, amit máshol mondjuk ne láttunk volna, már nincsen, de egy ilyen megállónak szerintem tökéletes. And I'm looking for your attention. Még egy 35 perc is ott vagyunk a szállásnál. Hát elmegyünk még boltba, mert itt Németországban vasárnap nincsenek nyitva a boltok, úgyhogy veszünk holnapra 1-2 dolgot, illetve a sört. Ez nagyon fontos. Ezért jött. Úgy nem. Szóval most járunk itt először a német autópályákon, és ami először már feltűnt az, hogy nincsenek benzinkutak, szóval hogyha tankolni, enni vagy WC-zni akar valaki, akkor ki kell hajtani a következő kisvárosba, ami viszont pozitív, hogy nincs sehol útdíj, szóval tök ingyen lehet használni az autópályákat, és nagy részén pedig sebességkorlátozás sincs, ez a fehér tábla és 3 fekete vonal áthúzva, ez azt jelenti, hogy onnantól nincs sebességkorlátozás, és annyival mész, amennyit szeretnél. Ami elsőre ilyen furának meg ijesztőnek tűnhet, de itt valahogy megvan az a közlekedési kultúra, hogy ne legyen belőle káosz. Na, itt vagyunk a söröknél. És jön a gondolkozás, igen. Ezek egy ilyet. Mi ez a mix? Ezek gyümölcsösök. Ez nem jó. De ez a kettő, ez itt van Münchener. Mind a kettő. És sör. Csennyi közünk. Hát ez jobban néz ki ez a perec, mint amit vettünk. Against the wall, and I'm looking for your attention. Na, megérkeztünk a hotelhez. Eddig ilyen tiszta amerikai feelingünk van, ott voltunk ilyen motelekben, amikbe így megállsz az út szélén, itt van mögötted, kipakolsz a kocsiból, és akkor reggel indulsz is tovább, úgyhogy nagyon hangulatos. Igen, szeretjük ezeket a kis városokat, így egy fárasztó nap után ez pont elég, itt van melletted egy kis bolt, van nagy parkolója, kényelmesen megállsz, bevásárolsz, kialszod magad nyugalomba és mész tovább. Meg amúgy tök jó, mert csak 6:30 van, és így tök hamar le tudunk feküdni, aludni, úgyhogy reggel indulhatunk tovább korán, és
Mehetünk az első túránkra szerintem. Ez lesz a mai éjszakára a szobánk. Egész jó szerintem. Jó lesz. Csak aludni jöttünk igazából, szóval semmi többet nem várunk ettől a szállástól. De jó, tágas, hűvös van, így megfelel. Na jó reggelt, ez a második nap reggele. Tök korán keltünk, úgyhogy már indulunk is tovább. A mai program az, hogy elmegyünk Grindelwaldba. Ez nagyjából egy 4 órára van innen. Viszont az elkövetkezendő 2 napban nagyon rossz időt mutatnak, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy megvariáljuk kicsit a programot, és most délelőttre már beteszünk egy túrát. Itt fogjuk az Appenzell régiónak az egyik legszebb és kevésbé látogatott túráját megcsinálni, úgyhogy induljunk! It takes time. One more flight, one more sunset and dawn. Yes, it takes time. And we dance to the downfall. Happy highs, happy running low. Yes, we dance. Megjöttünk Svájcba! Plusz egy ország. Lose your disguise, jump on board. Out with the lights, no more insecure. No need to be different, just because. No need to pretend that nothing's lost. One more night, one more day, juggle. It takes time. One more flight. Oda megyünk fel. Ahhoz képest, hogy még csak reggel van, már most tele volt a parkoló, úgyhogy sétálunk fel. Happy highs, happy running low. Yes, we dance through the downfall. Juggle, we juggle. And we dance through the downfall. Happy highs, happy running low. Yes, we dance through the downfall. Juggle, we juggle. A fizetős a parkolás, ami úgy sehol nincs kiírva, csak itt a jegyvásárló automata mellett van kirakva, hogy amúgy itt kell fizetni a parkolásért. A felvonóhoz pedig itt az automatából tudunk jegyet venni. Automata az egész, nincs itt senki, magadnak megveszed, becsipogod, és akkor utána megvisz fel téged. Szóval 40 svájci frank az olyan 16-17 ezer forint igazából, de Szlovéniában is 12 ezer volt a felvonó, úgyhogy annyira nem vészes egyelőre. Amúgy vettünk egy ilyen méregdrága kártyát, amivel féláron lehet megvenni a jegyeket, de például így se fogadták el, úgyhogy eddig pénzkidobásnak tűnik, de majd az út végén összeadjuk, hogy sikerült-e vele spórolnunk, vagy sem. I've been deep down, stuck in the gutter. I've been off the grid for days. I've been lost just trying to forget her, but I wake up and nothing's changed. I've been gone down, lost in the letters, trying to get back into place. I've been losing ground in the lost and found, 'cause I let it slip away. I thought I wanted, now it all has gone to waste. And this freedom just left me haunted, and all my reasons start to fade. 'Cause I thought it wasn't worth it. Nagyon gyönyörű néz. Nézd, milyen szép. Nagyon szép. I'll say it now.
perfect. Yeah, on the surface I'm replaced, but I go too far in my house of cards. Every morning it's the same. I'll say Ott már látszanak a csúcsok, ahova megyünk. Látod ezeket a kis csipkés sziklákat, oda megyünk. Been trying to get away, but I can't find the last scattered pieces of my heart. Pieces of my heart. The scattered pieces of my heart. Gotta keep it up for love, 'cause you're the reason for these pieces. Oh, now something's missing, love. You're the reason, oh, to keep it up for love. 'Cause you're the reason for these pieces. Maybe someday I'll give up, but I can't move on, you're never gonna know. És most elindultunk nagyon gyorsan visszafele, mert jön ez a hatalmas zuhé, és elég rosszul néz ki innen a hegy tetejéről. Úgyhogy nagyon nem akarjuk megvárni, hogy az utolérjen minket itt fent. Balázs azt mondta, hogy nem kell esőkabát, mert úgyse fog esni. Nem lett igaza. Még nem dőlt el. Én kis naívan meghoztam fürdőruhát, hogy majd fürdünk ott lent a tóba. Hát nem. Már jöjjön a fürdőruha, hálázunk, úgyhogy végül is van nálunk váltóruha. Nem jött össze ez az eső elkerülés végül, csak elkapott minket. Ezt a 1,5 kilométert lenyomjuk, és akkor talán megúsztuk úgy, hogy ne ázzunk teljesen szét. Ja, most jön a rosszabb része, akkor a köveken kell mászni, és az ilyen vizes köveken nem vicces. Például így. Na, kiértünk az esőből, innen már csak egy 750 méter kb, de látjátok, amúgy rengetegen vannak, és még most mennek odafele, úgyhogy nem tudják, mire vállalkoznak. Még nem látták azt, amit mi láttunk, hogy milyen zuhé. Ja. Mert itt pont kitakar a hegy, és nem látod a túloldalt. Szóval innen nem látszódik, de a mögött nagyon nagy zuhatag jön. Sikeresen visszaértünk ide a hűtéhez, úgyhogy most eszünk egyet, mert elállt az eső, aztán lemegyünk vissza a kocsihoz. De egyébként még biztosan fog esni, ha arra elnéztek, ott is jön az eső. Úgyhogy hát kicsit sajnáljuk, hogy nem csináltuk végig a túrát, de azért így is nagyon szép volt. Na, visszaértünk a kocsiba, nagyon szép volt szerintem, még annak ellenére is, hogy az időjárás miatt nem tudtunk végigmenni, de tényleg gyönyörű volt. Igen, nagyon jó túra, kb. Egy 1,5 óra alatt oda meg lehet csinálni, de a siet az ember 1 óra alatt is szerintem kb. Megvan. Szóval nem egy nagyon nehéz dolog, de egy bakancs amúgy nem rossz, mert elég ilyen apró köveken kell mászkálni, aztán könnyen kifordul az ember lába. Az eleje kicsit nehéznek tűnik, ott van egy ilyen lefele menet, aztán felfele menet, de utána így végig a gerincen megy nagyjából sík terepen, úgyhogy ilyen közepes nehézségnek mondanánk. Igen, és végig van kilátás egyébként, szóval ez is tök jó benne. Most indulunk tovább Grindelwaldba, de előtte még egy gyors kitérőt teszünk Liechtensteinbe. Nothing is forever, you're so keen on telling me. Everybody's worried, saying that I'm in too deep. Keep it all together, move on to bigger things. Érdekes hely egyébként nagyon, szóval vannak ilyen közepes házak, amik ilyen, hát mintha nálunk lennének, semmivel nem szebbek, meg vannak ilyen csúcsmodern irodaházak, meg gyönyörű szép éttermek, szóval nagyon kettős egyébként, és mindezt egy nem tudom hány 100 000 vagy hány ezer fős város vagy államba.
Nem tudom, megnézzük Megnézzük, majd. hogy mennyi pontosan a lakossága, de volt itt egy egyetem, és egy ilyen 4 szintes kisépületet képzeljetek el, szóval szerintem járhatnak oda 50-en körülbelül. Szóval nagyon mások itt a léptékek. És amúgy nézzétek, milyen menő rendszámuk van. Szerintem tök jól néz ki ez a fekete. Nekem tetszik. If I could find a word to make peace in, a single word that made your heart open, we shook up and you're a good friend until the end. Oh, I wanna look back and laugh when I'm older. 2 feet on solid ground and head on my shoulders. If you tell me to jump, I might get a little higher. I give everything I got, honey, you should try it. No, I'm not giving up my dream, although you don't believe in me. The only thing I need to know, I find it in my heart and soul. If I could find a word to make peace in, a single word that made your heart open, could have been your good friend until the end. Oh, if I could find a word to make peace in, a single word that made your heart open. Megérkeztünk a szállásra, és leesett az állunk a kilátástól, mutatom. Balázs már itt van. Azt még nem mondtuk el, hogy mit keresünk ebbe a szállodába. Az elkövetkezendő 2 napban nekik fogunk tartalmat készíteni és bejárni itt a környéket. Viszont sajnos rossz időt mutatnak, úgyhogy ez így elég limitált lesz, de cserébe legalább ebbe a gyönyörű szállodába tudjuk ezt a 2 esős napot tölteni. Egyébként nagyon röhögtem, mert ahogy bejöttünk, Balázs első szava az volt, hogy van egy döglött állat a padlón, majd megmutatom. És tényleg van. Itt egy hatalmas nagy, mi az, nem tudom, tehén szőnyeg. Nagyon vicces volt. Egyébként eddig ilyen vegyesek voltak az érzéseink Svájccal kapcsolatban. Ott az Appenzell régió, illetve ahogy Németország felől bejöttünk, az kicsit még olyan, nem azt mondom, hogy semmilyen volt, de hogy mondjuk Szlovénia vagy Ausztria nagyon hasonló volt ahhoz képest. Nem volt szebb vagy csúnyább, hanem tök hasonló, tehát hasonló alpoki táj, kis házak, vadvirágos réteg, tehenek legelnek, szóval hogy nagyon hasonló volt, és azt mondtuk, hogy nem biztos, hogy megér ideig eljönni és Svájcnak a felárát kifizetni, de így megérkeztünk ebbe a régióba, most már egyértelműen a válasz az, hogy igen, tényleg gyönyörű ez a hely, és eddig összehasonlíthatatlan bármivel, amit láttunk. Úgyhogy már nem terveztünk igazából semmit, kicsit kipakolunk itt a szálláson, lezuhanyozunk és eldőlünk pihenni, holnap pedig időjárástól függően meglátjuk, hogy mit fogunk csinálni. Én nagyon remélem, hogy nem lesz olyan idő, amit most mutatnak, szakadó eső és 15 fok, meg egy kis hó is esetleg, amit még mutatott az időjárás jelzés. Nem baj, amúgy hoztunk téli kabátot is, viszont egy dolgot elfelejtettem, hosszú zoknit hozni a túra vakancshoz, úgyhogy sikerült jól bepakolni. Nem, ez volt a legfontosabb. De ez fontos volt azon. Mert elmegyünk holnap a városba és veszünk, mert van itt egy Intersport, és úgyis kíváncsiak vagyunk mi is az árakra, hogy mi mennyibe kerül, úgyhogy csinálunk egy ilyen kis szösszenetet is, hogy mennyi itt egy bevásárlás. Szóval ez a rész így ennyi lesz, így is szerintem elég tartalmas, 2 napunk volt ahhoz képest, hogy 1100 km vezetés is volt benne. Holnap folytatjuk innen Grindelwaldból. Sziasztok! Sziasztok!